Sziasztok és üdvözlök mindenkit! A mai utazásunk során egy olyan elméletet fogunk körbejárni, ami alapjaiban rengetheti meg mindazt, amit a magyar nép eredetéről gondoltunk. Egy teória, ami egészen az emberi civilizáció hajnaláig vezet vissza minket. Tegyük fel a nagy kérdést. Mi van, ha a gyökereink sokkal, de sokkal mélyebbre nyúlnak vissza az időben, mint ahogy azt a hivatalos történelemkönyvek írják? Mi van, ha a nyelvünk, a kultúránk egy évezredekkel ezelőtti legendás civilizáció közvetlen örököse? Tartsatok velem, induljunk el egy hihetetlen utazásra az ókori Mezopotámiába. Na, vágjunk is bele! Először is megvizsgáljuk a legmegdöbbentőbb szálat, a nyelvi kapcsolatokat. Aztán sorra vesszük a kézzel fogható tárgyi bizonyítékokat. Megnézzük azt is, hogy mit mondtak erről a témáról nemzetközileg elismert külföldi kutatók. Végül pedig feltesszük a legkényesebb kérdést. Ha mindebben van igazság, akkor miért nem hallunk erről sokkal többet? Kezdjük a legizgalmasabb és talán legkézzel foghatóbb bizonyítékkal, magával a nyelvvel. Az elmélet szerint ugyanis a bizonyíték ott van végig az orrunk előtt, elrejtve az ókori sumér városok és mitológiai alakok neveiben. Nevekben, amik évezredek táblatából is értelmet nyerhetnek, méghozzá magyarul. Nézzétek csak! Egészen döbbenetes, ahogy ezek az évezredes nevek a mai magyar fül számára is teljesen érthetőek. Itt van például Ur, az egyik leghíresebb sumérváros. Ugye, hogy egy az egyben a magyar Úr szót halljuk? Vagy vegyük Lagást, ami a lakás szavunkkal cseng egybe. Kis, ami a magyar kis melléknévnek felel meg, és Nippur, ami pedig napúrként értelmezhető. A párhuzamok egészen elképesztőek. De itt még messze nincs vége, a kapcsolatok ennél sokkal mélyebbre nyúlnak. Uruk városa, Gilgames otthona, akár úri kőként vagy urak helyeként is értelmezhető. Eridu, amit a világ legelső városáként tartanak számon, tökéletesen megfelel a magyar eredő szónak. De még olyan kulcsfigurák neve is ismerősen cseng, mint Gilgames, ami a kiskamasz szavunkra rímel, vagy a vízözön hősének Utnapistimnek a neve, ami pedig egyértelműen Útnapistenként hangzik. És akkor most jöjjön egy igazi csemege. Nézzünk meg egy konkrét mondatot. Egy egyszerű adminisztratív feljegyzést, ami ékírással íródott, és rengeteg ókori agyagtáblán ott van. A hivatalos, nemzetközileg elfogadott fordítás szerint ez annyit tesz, hogy a másolat hiteles, ellenőrzött. Egyfajta korabeli pecsét. Na de, mi történik, ha nem a hagyományos módszerrel, hanem a magyar hangtani szabályok szerint olvassuk, és a szavakat máshol tagoljuk? A kima lap irszuból kimanylap iriszú lesz, a satirma bariból pedig és atirba pari. És ha ezt magyarul olvassuk ki, kemény lap írása és átírom mély párja, vagyis a kemény agyagtábla eredeti szövege és az én másolatom megegyeznek. Egy teljesen más, de tökéletesen értelmes, sőt a kontextusba abszolút beleillő magyar mondatot kapunk. Ez a közvetlen fordítási lehetőség mindent új megvilágításba helyez. Oké, a nyelv egy nagyon erős érv. De lépjünk is tovább, és nézzük meg, van-e más kézzel fogható bizonyíték is. Mert hogy az elmélet támogatói szerint a kapcsolat nem csak a szavakban, hanem a tárgyi és a biológiai örökségünkben is tetten érhető. A sumér domborműveken és pecséthengereken ábrázolt állatok is rendkívül sokat mondóak. Az elmélet szerint ezek a jellegzetes állatok, mint a V-alakú, pödört szarvú rakkajú, vagy éppen a jellegzetes bundájú pásztorkutyáink ősei, szinte egy az egyben megegyeznek azokkal az ősi magyar fajtákkal, amik ma is velünk élnek. Nem véletlenül nevezik őket élő régészeti leleteknek, hiszen a génállományuk évezredek óta szinte változatlan, és a teória szerint mindkét kultúrában egyedülállóak. És akkor itt van a tatárlakai lelet Erdélyből. Ez a 3 apró agyagtáblácska, amit 1961-ben találtak, a radiokarbonos vizsgálatok szerint legalább 1,5 évvel korábbi, mint a legelső ismert mezopotámiai égkírásos táblák. Gondoljatok bele, ez hatalmas idő. Maga a Francia Tudományos Akadémia mondta ki, hogy ezek a táblák arra utalnak, az írás a Kárpát-medencében jöhetett létre jóval Mezopotámia előtt. Ez a felfedezés önmagában képes lenne átírni az egész emberiség történelmét. Az antropológia, vagyis az embertan szempontjából is érdekes a dolog. Az elmélet hívei gyakran hivatkoznak arra, hogy látványos fizikai különbségek vannak a magyarok és a hagyományos nyelvrokonság szerinti finnugor népek között.
Míg a finnugor népekre általánosságban a mongoloid típus jegyei a jellemzőbbek, addig a magyarok embertanilag a turáni, kaukázusi típusba tartoznak, ami sokkal közelebb áll az ókori mezopotámiai népek ábrázolásaihoz. Kedves nézőim, ha tetszik nektek ez a fajta feltárás, kérlek titeket, iratkozzatok fel a csatornára, nyomjatok egy lájkot és osszátok meg másokkal is, hogy minél több emberhez eljusson ez az izgalmas tartalom. Írjátok meg kommentben, mi volt a legmeglepőbb új információ számotokra, vagy azt is, hogy milyen témát látnátok szívesen a jövőbe. Azt gondolhatnátok, hogy ez az egész csak valami magyar hóbort, de nem. Sőt, a legerősebb érvek éppen a 19. és 20. század legnagyobb nemzetközileg elismert szaktekintélyeitől származnak. Lássuk, mit mondtak ők a sumér-magyar kapcsolatról. Sir Leonard Woolley. A neve talán ismerősen cseng, ő volt a kor egyik vezető régésze, a British Museum mezopotámiai expedíciójának feje, aki évtizedeket töltött úrvárosának feltárásával. Tehát ha valaki, ő aztán igazán ismerte a sumérokat. És ő volt az, aki egyértelműen kijelentette, hogy a sumér és a magyar nyelv nyelvtana döbbenetesen szoros rokonságban áll. Hogy mennyire szoros, Woolley szerint a magyar nyelv 53 nyelvtani vonást oszt meg a sumérral. Összehasonlításképp a következő legközelebbi nyelvcsalád, a török, csupán 34-et. Ezt ő maga úgy írta le, hogy a magyar a sumér nyelv egyenesági leszármazottja, míg a török nyelvek csupán egyfajta unokaöccsi viszonyban állnak vele. Ez a különbség óriási. De Woolley egyáltalán nem volt egyedül ezzel a véleményével. Más neves 19. és 20. századi kutatók, mint a brit asszirológus Sir Henry Rawlinson vagy a francia François Lenormand is pontosan ugyanerre a következtetésre jutottak. Rawlinson állítólag a székely rovásírást használta kulcsként az ékírás megfejtéséhez. Lenormand pedig egyenesen kijelentette, hogy a ma élő nyelvek közül a magyar a sumér legközelebbi rokon. És a zene. A zene sem hazudik. Bartók Béla és Kodály Zoltán kutatásai szerint a magyar népzene a pentaton hangsorra épül, akárcsak a török és perzsa népzene, amelyen rendkívül magas 75%-os egyezést mutat. Ezzel szemben a finn népzenével való egyezés mindössze 2%. Bartók erről szóló könyvét állítólag soha nem adták ki Magyarországon. Na és itt jön a logikus, de egyben a legkényesebb kérdés. Ha ennyi bizonyíték van, méghozzá nemzetközi szaktekintélyektől, különböző tudományágakból, a nyelvtől a zenén át az antropológiáig, akkor miért nem ezt tanítják az iskolákban? Hol siklott ki a dolog? Ez a történet legvitatottabb része. A központi vád az, hogy intézményes szinten elsősorban a Magyar Tudományos Akadémia részéről egy tudatos erőfeszítés történt arra, hogy ezt az alternatív eredetelméletet elhallgassák és hittelenítsék, és helyette a finn-ugor rokonságot erőltessék. A vádak pedig egészen konkrétak. Ez szerint Sir Leonard Woolley többször is hiába kért magyar nyelvész szakembert az MTA-tól a közös munkához, de elutasították. A már említett Bartók könyv sorsa is legalábbis rejtélyes. És amikor a Párizsi Orientalista Kongresszus a tatárlakai veleteket az írásbeliség legkorábbi emlékének ismerte el, a magyar sajtó és a tudományos élet állítólag mélyen hallgatott erről a világszenzációról. Akkor foglaljuk össze röviden, hogy milyen érvekre épül ez az alternatív, ősi kapcsolatot feltételező elmélet, ami egy teljesen más képet fest a magyarság eredetéről. Láthatjuk tehát, hogy az egész elmélet 4 kőkemény pilléren nyugszik. Az első, és talán a legerősebb, a nyelvi bizonyítékok sora. A második a régészeti és biológiai leletek, mint a tatárlakai táblák és az őshonos állatfajtáink. A harmadik az antropológiai különbségek. A negyedik pedig a külső nemzetközi szaktekintélyek megerősítő véleménye. És ezzel el is jutottunk a végső nagy kérdéshez. Ez az elmélet ugyanis nem csak a történelmek akarja újraírni. Azt is megkérdőjelezi, hogy egyáltalán hogyan is formálódik a hivatalos történelmi képünk, és milyen érdekek mentén maradhatnak rejtve, vagy kerülhetnek a szőnyeg alá bizonyos igazságok. A válasz talán mindannyiunkban ott van. Köszönöm a figyelmet!